Kárpátaljai Magyar Nívódíjas és a Külhoni Magyarságért díjas Eszenyi Ritmus Néptánc Együttes, 30 éves. Vezetőjük Szabó Tibor. Nincs ritmus Szabó Tibor nélkül, vagy Szabó Tibor nincs ritmus nélkül? Vele beszélgetünk múltról, jelenről. Tartsanak velünk, ez itt az Arckép Más. Fornosi D. Júlia vagyok. Időutazzunk egy picit, egész a gyerekkorig. Mik azok a meghatározó élmények, amik a gyerekkorból előkereshetők? Hát Szalókán születtem, ott jártam általános iskolába, és a negyedik osztálytól pedig Eszenybe folytattam a középiskolai tanulmányokat. Itt is fejeztem be, aztán valahogy itt ragadtam. Na ez a valahogy itt ragadtam. Ez az, ami érdekes. Hogy? Hát a baráti köröm az is az osztálytársaimból voltak, és az eszenyiekkel barátkoztunk javarészt. Aztán így összeálltunk táncolni, és így maradtunk itt, majd később az életem pár és Eszenyi lett, és így Eszenybe maradtam. Az összeálltunk táncolni, azt hogy képzeljük el? Tehát, hogy van pár 17 éves fiatal srác, akinek nincs jobb időtöltése, mint hogy azt mondják, nem, táncoljunk? Nem, ez nem így működött, hanem én mindig is szerettem táncolni, aztán itt a kultúrházban működött egy agitkult brigád, ami akkori rendszerben ez még divat volt, meg sőt kötelező volt, mivel mindenfajta rendezvényet, ünnepséget ezt az agitkult brigádok csinálták végig. De viszont aztán kezdett úgy kicsit változni a világ, és így négy barátommal, meg négy lányjal összeálltunk, és így megalakítottuk a Ritmus Néptánc Együttest. Gondolom, még emlékszünk a nevükre. Ki volt az a négy lány és az a négy fiú? Hát a négy lány volt Bara Veronika, Iván Klári, Óvári Anna Mária, Kádas Katinka, a fiúk Szabó Viktor, Bágykó Miron, Kisari Béla, Komonyi Viktor és én. Hogy indult az egész? Tehát, hogy ahhoz kell egy koreográfus, vagy valami, nem, ami úgy elindít. Nem kell itt semmi olyasmire gondolni, nem akartunk mi nagy tervek, nem szültünk mi nagy terveket, nem akartunk mi nagy táncegyüttes lenni, sőt, ez csak egy ilyen baráti összejövetel volt, és aztán egyre többen kezdtek hozzánk csapódni, jöttek lányok, jöttek fiúk, aztán elég sokan gyűltünk össze. Én nem dolgoztam a kultúrába, és felfigyelt ránk a járási művős osztály vezetője, és felkért, hogy jöjjek át a kultúrába dolgozni, és így lettünk mi. Az később már amatőr táncegyüttes, és majd 97-től pedig népi együttes. Ez mind középiskolai végzettséggel, vagy pedig volt valamilyen szakmai tudás, amit megszerzett? Persze, agronómus. Igen, ez a középiskola után rögtön agronómus? Nem, középiskolai végzettség után én koreográfus szerettem lenni, pincér, vagy pedig utaskísérő. Hát édesanyám és érpen megmondta bármi, de ez a három nem. És aztán katonai szolgálat után elvégeztem a mezőgazdasági főiskolát, aztán tanultam itt, tanultam ott, 5 diplomát szereztem, még 19 évet tanultam, mert sehol sem éreztem jó magam. Úgy végeztem el a színházi rendezői szakot, hogy tudták, hogy nem szeretem a színházat. Mi abban az évben nem indult koreográfusi szag, de aztán meglett az is a diplomám is. Vegyük sorra akkor ezt a 19 évet, azért kicsit bővebben mondjuk el, hogy mi az, amit tanult, milyen útkeresések voltak, ha ez útkeresés volt. Hát a szüleim mindenképpen egy normális szakmát akartak a kezembe adni. Mint mindenkinek. Igen. Aztán én persze ilyen technikai, édesapám gépkocsi vezető, szerette is, amit csinált, öcsém is szerette, én nem. De azért 2 évig a gépkocsi osztálynál szolgáltam katonáiknál, Fehér Oroszországban. Aztán hazajöttem, itt lettem a KTS-be, a kolhozba, itt is édesapámmal ilyen kisegítő sofőr. Majd átmentem egyik iskolából a másik iskolába. Mégis a tánc körül forog minden azóta is.
Hát igen. Fárasztó, meg sokan azt hiszik, hogy ez egy könnyű szakma. Meg tudni kell a táncos világokról, hogy ez egy teljesen más világ. Mások nyáron fürdenek, mi próbálunk. Nyáron valakik élvezik műsorunkat, mi a színpadon viseletbe izzadunk, a lányok 4-5 adhat alsó szoknya, mikor mennyi van. Megdolgozunk azért a szépségét, de viszont azt a sikert, amiről azt a tapsot, amit mi kapunk a színpadon, azt nem tudja kárpótolni senki. A mi világunkat azt végig kell élni, és azt át kell élni, mert azt, amit mi kapunk, azt nem... Aki ott van, azt tudja, hogy mit, aki nincs ott, annak mi nem tud, hiába meséljük el azokat az érzéseket. A siker? A visszajelzés az együtt dobbanó talpak? Nem a siker miatt megyünk mi. Mi falusi fiatalok voltunk. Nekünk ez egy nagy lehetőség volt az, hogy mi utazhattunk. És utazhatni akkoriban még nem lehetett, nem volt nyitva a határok, de viszont egy táncjutás előtt megnyílt először a kis határ átlépővel, aztán mehettünk már útlevéllel, és így jöttek a felkérések, és egyre többen jöttek hozzánk már. Voltunk úgy, hogy 70-en is voltunk el, nem mehettünk annyi fellépni, de így három csoportban most már szét tudjuk osztani a gyerekeket. Ne szaladjunk ennyire előre. Engem még a kezdet az még nagyon érdekel. 73-ban, amikor mi kezdtük el, és az én korosztályom kezdte először az előkészítő osztályt, a nullás osztályt. Mi ugye úgy voltunk, hogy 12-ten jártunk az osztályba, 6 fiú, 6 lány, és persze akkor még május 1-én, november 7-én fel kellett lépni. Az osztályunkban egy cigánylány volt, aki senki nem akart táncolni. És engem tettek hozzá, nekem mindegy volt, kivel táncolok, és szerintem innen jött az, és én így gondolom, hogy ez a cigánylány adta meg nekem azt a kedvet. Matróztáncot táncolunk, ma is el tudnám még táncolni, amit táncoltunk vele. Hát lázadó fiatalok voltunk, és elég sokat lázongtunk, úgyhogy nem akartuk azokat táncolni, és már az iskolában is elkezdtük a saját koreográfiánkat, a saját csapatunkat és az osztályjal együtt táncolni azokat a táncokat, amiket én találgattam ki. Na de honnan? Nem tudom. Táncolt mindenki. A lakadalmakban ugyanúgy táncoltuk, csak mi nem azt a néptáncot, mint az erdélyek, hogy ők abban születtek be, azt élik. És ez nem igaz, hogy Kárpátán is nem táncoltak, mert mindenki azt mondja, hogy nem tudnak énekelni, de kezdjünk el, indítsunk el egy magnóról, vagy egy felvételről népzenéket, vagy magyar nótákat. És aztán az emberek rájönnek, hogy hoppá, én ezt is tudom. Nagyon sokan tudunk, csak viszont nem ebbe éltünk. Lakodalmakban úgy táncoltuk a csárdást, miért jönnek most elő fel a viskiek, miért jönnek össze a dobronyiak, azt is táncolta valaki, csak nem figyeltünk oda azt. Meg nem volt divat nálunk a gyűjtés. Most nem a mi hibánk. Nincsenek viseleteink, mindegyik vidéknek megvannak a saját viseletei. Aztán kérdik, hogy miért, hol vannak a viseletek. Nincs, nem tudjuk a viseletek, hogy hova tűntek el, meg hogy ez nagyon régi hibák azok, hogy a viseletek nem voltak divatok, és falun szőttek az emberek pokrócot. A pokrócba színes ruha kellett, és mit felvágtam mindenki. Amit nem használtunk, azt vágtuk fel, mert nem volt olyan jó világ, hogy azt vettem fel, amit akartam, és így valahogy én azt hiszem, hogy így tűntek el a népviseletek is. Kevés vidéken van Kárpátán, ahol eredeti ruhákat tudnak felmutatni. Hány évig táncolt? Úgyhogy a színpadon. Hát olyan 5 évvel ezelőtt hagytam abban. Nem hagytam abban, mert ha kell, akkor most is bálok táncolni, csak viszont én rájöttem arra, hogy mondjuk ha velem egy idősök vagy és a régiekkel táncolunk, akkor még táncolok, de azért én se vagyok vak, és tudom, hogy egy 16 éves kislányhoz azért már nem mindig elélek oda, de nem szégyellek az óvodás kislányokkal se táncolni, mert hogyha nincsen párjuk, vagy valami ugyan fel kell lépnünk, és nincsen egy fiú, akkor én is beállok hozzájuk. Mert kötődünk az óvodához is, tehát vannak is. Az iskolához is azóta már. Hogy indult el ez az irány is? Az egykori tanáraim felkértek, hogy elvállalom a tánckörvezetést az Eszenyés középiskolában. Ez 94-től szerintem, akkor még Kárpátalján nem sok iskolának volt táncegyüttese, nekünk már volt, versenyeket nyertünk 2 évvel ezelőtt, megüresedett a zeneoktató, az énekoktató állás az óvodában, és megkértek, hogy nem vállalnám el a néptáncot és a népzenét tanítani az óvodában. Szükség megállapotként az Eszenyi Kultúrház épületében van az Eszenyi óvoda is elhelyezve, így nem sokára, nem messzire kell mennem, csak lemegyek a színpadra, átkopogok és ott vagyok az óvodában, úgyhogy az Eszenyi óvodásokat is én tanítom. Hogy lehet mindig megújulni? Hogy lehet 30 évig csinálni valamit? A lelkesedés megvan, csak
Csak az elvándorlás nagy probléma nálunk is. Megcsinálunk egy koreográfiát, megcsinálunk egy műsort, aztán szeptember 1-én ebbe az évben is nagyon sokan elmentek, kiköltöznek külföldre. Mindig azt szoktam mondani, hogy nem annak rossz, aki elmegy, hanem annak, aki marad. És mi együttes vezetők, azért mi még maradunk, aztán egyszer eltáncoljuk a programot, és utána kezdjük megint előről új tagokkal, új gyerekekkel. Mert gyerekek jönnek, csak hát akkor, mikor, de viszont azért hazajönnek a táncosaim meg amikor kell. Volt már, hogy úgy vállaltunk el egy utat, hogy mentünk, szedtem össze Magyarországon a táncosokat, egész éjszaka próbáltunk, és másnap bemutató volt. Lehet megtartó erő? Ez csapatmunka volt az egész, és a csapat azért az nagyon sok mindent jelent, hogyha szerettük egymást, és jó együtt lenni. Az, hogy mi is egy népi együttes vezetői munkakör, azt elég szélesen tudnánk leírni, úgy gondolom. Épp nagy rendszerezés van, ez is a munkakör része akkor, ugye? Igen. Hogy ruhákat rendszerezünk, vagy ruhákat kutatunk fel, hiszen most épp amit itt a kezembe fogok, az a legrégebbi darab. Meséljük el, hogy ez hogyan is került elő, mi is ez? Ez nem előkerült, hanem ez 1973-ban épült fel, és nyitották meg az Eszenyi Kultúrházat. És akkor az akkori tánckarvezetők, Szabó Ibolya és Szabó István, akkor még azt mondom, hogy a kommunizmusnak voltak hátrányai, és viszont a kultúrában nagyon sok előnye volt, mivel az együtteseket öltöztették, és nem számított, hogy mi mennyibe kerül, a viseletek megvoltak. És ezt a viseletet 73-ban kapta az Eszenyi Táncegyüttes, az akkori Táncegyüttes. És sikerült mind a 8 fiú ruhát és a legtöbb lány ruhát is megszereznem, és újra hasznosítjuk is. Most az én ruhámban a fiam táncol már. Ez milyen szép. Egyébként tényleg ez is feladat? Ez nem feladat, mert egy táncegyüttesnek a vezetője, így könnyítjük meg a saját helyzetünket, mivel egyedül vagyunk. Nekünk nincsenek kosztümöseink, nincsenek hangosításaink, nincsenek zenekarvezetőink, hanem ezt mindent magunknak kell az együttes vezetőnek megoldani. És a ruhákat is nekem kell megszerezni, kiválogatni, szétosztani, megnézni, hogy hogy áll, mi áll, alakítani, és aztán pedig összeszedni, mivel hogy mindig azokat kell ellátnom viseletekkel, akik vannak, mert nem annyi ruhánk van, amennyi táncosunk van, hanem 8-8 ruhánk van csak, vagyis úgy igyekszünk mi együttes vezetők, hogy 8 pár tudjunk beöltöztetni minden koreográfiába, mert ez a legjobb így nekünk. Mekkora tudás kell, hogy például az ember tudja, hogy mit ad rájuk és mikor? Hát ez az évek során azért kutatjuk, meg keressük, meg azért odafigyelünk, főleg ha fesztiválokra megyünk, azért tudjuk, hogy Kalotaszegiben nem táncolunk Mezőségit, vagy Szatmáriban nem táncolunk Somogyit, vagy pedig Túrremetejében nem táncolunk Hopákot. Igazából egy könyvtárban vagyunk, ahol Igen. vannak a ruhák. Bőven a 10 alatt van a hőfok, és világítás sincs. Tehát, hogy ez a körülmény nem csak a ma körülménye, hanem így van már ez egy jó pár éve, ugye? Hát igen, mióta megszűnt a TSZ, azóta a kultúrház fűtetlen, és néhány évvel ezelőtt valahogy az áram is elment, és még nem akadt rá ember, aki megtalálja, vagy megcsinálja hibát, mivel a villamosházat, azt nem én nem írulatok hozzá, villanyos szerelőnk nincsen, úgyhogy tizenvalahány év óta villanyi külön könyvtár is, és a táncütés. Mekkora fanatizmus kell ehhez? Mekkora kitartás kell? Úgy, hogy itt van, ma is, és 9 fokban törögeti a ruhákat azért, hogy meglegyen minden, azért, hogy a befektetett energia az ne vészen el. Munkaidő van, mivel hogy a könyvtárban is én vagyok a könyvtáros, úgyhogy a látogatók, akik jönnek, azokat fogadni kell, a könyveket cserélni kell, rendszerezni kell, bevenni kell, kiadni kell, úgyhogy a munkámat azt meg kell, hogy csináljam. De hogyha egy könyvtárban nincs villany, akkor nem látom azt sem, hogy milyen könyvet akarok kivenni vagy odaadni. De egy jó könyvtáros tudja, hogy hol kell keresni, és hogyha bejön az olvasó, akkor megkéri, hogy mit keres, és akkor én megmondom neki, hogy hol megvan-e vagy nincs, vagy pedig hol keresse. Ha nincs, akkor ajánlok neki másat, úgyhogy megoldjuk a problémát. Meg délután 4 óráig, azért 3 óráig
a nap, hál' Istennek, idesütés, úgyhogy elég megtaláljuk, amit keresünk. Azt hiszem, ez az életszemlélet szükségeltetik ahhoz, hogy az ember ezt így csinálja? Hát szerintem én azt szoktam mondani, akik a kultúrában dolgoznak ma, és nem csak ma, hanem ebben a világban már, szeretni kell, amit mi csinálunk. Elég csupán az, hogy szeretjük? Mert gondolom azért egy család is kell, ami ezt eltűri. Hát hál' Istennek olyan családom van, akik tolerálják a munkámat és a háttérbe segítnek is, mert ha ők nem lennének a háttérben, nem csinálnak meg az otthoni dolgokat, meg amit kell, akkor nehéz lenne megcsinálni. Mert van olyan nap, hogy reggel például most nem régen ünnepeltük 30 éves fennállásunkat, és volt, hogy reggel 7 órakor eljöttem otthonról, és 11 órakor éjszaka mentem haza, mert a próbák, a szervezés, egyeztetések, meg hát azért nagyon sok táncost össze kellett szednünk, és nem mindenki ért rá mindig, hanem nekem kellett alkalmazkodnom hozzájuk, és otthon azért a tiszta ruha várt, amíg a feleségem, az édesanyámék azért, amiket tudtak, mindenbe segítettek. A feleségehez visszatérve van egy kedvenc történetem, hogy hogyan is nősült meg jó gyorsan. Szabó Tibor. Mesélje már azt el nekünk. Volt egy találkozó Budapesten, határon túli magyar fiatalok találkozója, vendégség Budapesten. Gorsit József barátunk volt a főszervező. És egy januári napon felhívott Budapestre, és érdeklődött, hogy hogy vagyunk mi, és mondtam, hogy jó. És aztán ő mondta, hogy úgy döntöttünk, hogy a találkozón lesz az esküvőtök. Egy fél évig kellett titokba tartanom, mert a feleségem is egy héttel előtte tudta meg, hogy férjhez fog menni, de... De lánykérő azért már volt. Hát egy hét előtte, igen. És aztán felutaztunk Budapestre, táncosaim közül se tudta senki se, hogy hová megyünk, mi lesz. És ott pedig megvolt a rendezvény. Jó, és ki volt az esküvői tanú? Hát Göncz Árpád, akkori köztársaság elnök úr. Na, ez hogy történt? Tiszteletüket tették a mindenkori vezetők a rendezvényen, és akkor pedig így Göncz Árpád elvállalta, és kedves feleségével, és úgyhogy hajnali 3-ig velünk együtt mulatott. Van ennek a 30 évnek egy legkedvesebb pillanata? Azt szoktam a csapatnak mondani, hogy az együttesben történik, az együttesben marad. De ha lemúlod a szemed, és arra gondolsz, amit csak én tudok, meg te tudsz, akkor így nagyon sok szép emlék jön elő, és Kovács Sándornak és Zubáncs Lászlónak köszönhetően megjelent nemrégen egy emlékkönyvünk, ami az elmúlt 30 évet foglalja össze, de viszont nem írók írták, hanem az együttes tagja írták meg, akik ismertek bennünket. Nem tudták, mit írnak, minek írják. Egy kis brosúrát szerettem volna a 30 éves évfordulóra, hogy jelenjen meg. És mivel Kovács Sándor egy ismert szakíró, egy természetíró vagy úti könyvíró, osztályfőnökön volt, Eszenyi volt, most már Budapesten él, és leültünk, hogy mit lehetne belőle csinálni. És akkor mondta, hogy adjak neki anyagot, mikor elébe tettem több ezer képet, több újságcikket, meg azt mondta, hogy Tibi, mit akarsz. De bevállalta, és 3 hónap alatt megszerkesztette, és a 30 éves évfordulón be is tudtuk mutatni ezt, és abban rengeteg emlék, nagyon szívesen viszik, megolvassák, és ott főleg a tagok, mivel hogy annyit kaptunk, annyit készítettem, hogy ezt én adtam nekik emlékbe. Mert hiszen nagyon profi könyvelést vezet arról, hogy mikor, hol lépett fel az együttes. A tagokat ismerem, mikor jött valaki, jön valaki, akkor felírom a nevét, vagy megjegyzem. Rengetegen voltak, én senkit nem hívok az együttesbe, senkit nem küldök el. Vannak profi táncosaim, vannak profi művészeim. Egy táncosom a Fővárosi Nagy Cirkuszban önállóan lett légtornász, most például nem tudott hazajönni Mongóliába, lép fel egy világhírű artista, mert légtornászi számot egyedül a világon csak ő csinálja, Demin Natáliának hívják. Van 4 profi táncosom, akik a Debreceni Színházban, az Állami Építésben táncoltak. Most már nem, mert anyukák, hál' Istennek, mert család vagy a világ az változik, de viszont ők az alapító tagok, ezek mind itt hol voltak. És mi az, ami Szabó Tibort végig itt tartja, és még meddig tartja? Meddig lesz még ritmus a lábában?
Hát a ritmus szerintem, ha meg is szűnik, de akkor se fog megszűnni, mert rengeteg kép, rengeteg fellépő, rengeteg táncos, akik már táncoltak velünk, ha csak ránéz a képre, van mire visszaemlékezni. Úgyhogy sokszor akartak megszüntetni bennünket, mivel nem tudtam oda úgy alkalmazkodni a rendszerváltozásokhoz, ahogy szerették volna. Mindent el lehetett tőlem venni, de a táncot a lábomból azt nem tudták volna elvenni úgyse, úgyhogy volt, hogy két napig megszüntették a munkáimat, kirúgtak munkából, de hát ez együttes azért még marad, meg szerintem amíg én vagyok, addig marad, utána meg hogy mi lesz, majd valaki más egy pár év múlva mesél itt magának róla. Hát vagy a fia, aki felvette a nadrágot, lehet, hogy felveszi majd a csizmát is mellé, és ezt a habitust, amivel ön rendelkezik, és akkor fogja folytatni. Hát lehet, hogy szeretné a fiam folytatni, de én nem tudom, hogy én szeretném, hogy ő folytassa. Soha nem fogom irányítani, hogy mit válaszol, én támogatni szeretném a fiamat. Mi csináljuk a dolgunkat, mi nem tervezünk, mi vagyunk, ha kell, táncolunk, ha nem kell, akkor is táncolunk, mivel a heti három próbát, azt minden héten megcsináljuk. Igaz, hogy ilyen hidegben, télen is járnak Magyarországról a Hagyományok Háza Kárpátaljai kirendeltségének köszönhetően Magyarországról jönnek koreográfusok. Mondjuk ők nagyon sokat néznek, hogy hol táncolunk, meg hogy honnan, hol vagyunk. És hát ilyen hidegben is, mikor decemberben próbálunk, azért próbák mindig megvannak. És ha mindjárt megnézitek, akkor még a gyereket is fogjátok látni. Nem is tudom, hogy mit kívánjak először. Világítást, fűtést? Így sorba. Legyen még ritmus. Hát, még lesz egy darabig. Köszönöm. Én is köszönöm. A mosoly a legrövidebb út két ember között. A tánc a legrövidebb út két lélek között. Köszönöm, hogy velünk tartottak. Éljünk ritmusban!